Sziasztok! 1658-ban egy japán fogadós kint felejtett a hidegben egy adag algalevest, és reggelre ez bezselésedett, így fedezték föl az agar-agar alapját, és ez az anyag azóta is Ázsiában is, és most már az egész világon egy nagyon elterjedt és közkedvelt zselésítő anyag lett, ami óriási előnye a vegánok szempontjából, hogy teljesen növényi eredetű, és a másik előnye az, hogy sokkal jobban köt és sokkal stabilabban, mint egy hagyományos zselatin. Ezt meg is mutatom nektek, készítettem a maradékból egy kis rózsát, és ezen tudom mutatni, hogy mennyire stabilan, mennyire jól fixen köt ez az anyag. A tortánkhoz tulajdonképpen, ami nem is egy torta, csak egy látványos gyümölcs desszert, egy csomó gyümölcsöt összevágunk, és készítünk hozzá egy növényi tej alapú zselét, amihez agarport fogunk kimérni, 14 grammot, ez nagyon fontos, hogy ezt tényleg gramra kimérjük, és válasz valamilyen nagyon szép, fehér, világos növényi tejet, rizstejet, kókusztejet, aminek szép fehér a színe, és mivel nem szeretnénk, hogy vanília magok legyenek benne, ezért vaníliás cukrot használunk, 2 evőkanállal, és adunk hozzá 6 evőkanál porcukrot. Természetesen, ha nem szeretnéd nagyon cukrosan, menet közben meg lehet kóstolni, és a cukron lehet módosítani, érdemes ezen egy kicsit változtatni a saját egyéni ízlésünk szerint. Amikor beletettük a cukrot, már csak az marad hátra, hogy egy kicsit elkeverjük, és hozzáadjuk a maradék tejet is. Ugye a tejnek pontosan 1,1 liternek kell lennie, tehát arra figyeljünk, hogy 1 liter és 1 deci a folyadék. Minél zsírosabb a folyadék, annál lágyabb lesz. Most ugye a rizstejünk nem olyan zsíros, egy csipet só, és most megy hozzá az agar, és addig, amíg teljesen simára el nem kevertük, még a tűzhely közelébe sem megyünk. Jól látszik, hogy jó sokáig és jó alaposan keverem, teljesen simára, csomómentesre kell kevernünk, és csak ezután tehetjük fel a tűzre. Folyamatos keverés mellett fölforraljuk, és amint felfort, azonnal levesszük alatta a lángot, és még 2 percig folyamatosan keverjük. Ez nagyon fontos, hogy ezt a 2 percet betartsuk, akkor fog sikerülni. Amikor ezzel készen vagyunk, áttesszük egy másik edénybe, hogy ne legyen nagyon forró, egy picit várunk, hogy hűljön, nyilván ugye forrón nem tesszük rá a gyümölcsökre az agaros tejünket, de amikor már ilyen normál melegséget ért el, akkor már el lehet kezdeni vele a rétegezést, annál is inkább nem lehet vele sokat várni, mert hogyha sokat vársz, akkor megköt. De akkor sincsen baj, ha megköt, mert ha visszamelegíted, akkor újra meglágyul, tehát az agarnak van egy ilyen jó tulajdonsága, és addig rakjuk a gyümölcsöket, amíg teljesen befedjük és beterítjük az egész szilikon formánkat, és ugye az utolsó lépés az, hogy a maradék agaros tejjel befedjük a tetejét. Már ilyenkor is jól látszik, ahogy rétegezzük, hogy pillanatok alatt meg fog kötni, 10-15 percen belül teljesen szilárdra megköt, de akkor most még nekünk nem jó, mert az a célunk, hogy ez teljesen stabil legyen, ezért 1-2 órára betesszük a hűtőbe, és utána borítjuk ki a tálra. A szilikonforma nagyon jó, mert pillanatok alatt ki lehet belőle venni, és nagyon szép sima lesz a felülete, és innentől már ugye tálalhatjuk. Ami még nagyon fontos, hogy ezt a tortát mindenképpen aznap készítsd el, amikor szeretnéd a vendégeidet megkínálni vele, hiszen ez friss gyümölcsökből van, és ez tényleg csak akkor működik, hogyha frissen készítjük. Ha reggel megcsinálod, akkor gyakorlatilag délben már az asztalra teheted. És a legizgalmasabb része az, amikor felvágjuk a sütit, és meglátjuk a közepét, hogy hogyan mutatnak benne a gyümölcsök. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!